Vesz részt a mai ülésünkön. És még mindig egyfajta szomorú kötelezettségünket tegyünk eleget, mielőtt az érdemi munkába fognánk. Nyilván legtöbbjük értesült arról a szomorú esetről, hogy Károly Gábor úr, az igazgatóság tagja, az elmúlt év novemberében elhunyt. Kérem, hogy egy perc néma felállással tisztelegünk az emlékezésre. Köszönöm. Hadd jelentsem be önöknek, hogy a küldőgyűlésről a korábbi esztendőkben kialakult szokásunknak megfelelően hangfelvétel és a munka közben pedig időnként fényképfelvételek is készülnek, mint ami most is folyik. Kérem, hogy ezt fogadják el, vegyék tudomásul. És még egy dolgot akkor, hogy a hangfelvételek ne szóljanak telefoncsengésekről, ezért hát kérjem azt, hogy ki a telefonját nyitsa le, hogy ne zavarja meg a küldőgyűlés munkáját. Köszönöm szépen. Nos, még valamit ugye a szavazásról. A mai küldött gyűlésünkre az elfogadott alapszabályunkra való tekintettel meghívást kaptak, bár tudomásunk szerint senki nem jelent meg, de meghívást kaptak a nem szövetkezeti tag tulajdonosok is. Őket is szavazati jog illeti meg a költségvetéssel kapcsolatos kérdésekben, de mert nincsenek jelen, én ennek a további részleteiről nem nagyon szólnék. Meghívást kapott még, nem csak a tisztelet okán, de az érintettség okán is a kerületi önkormányzat is, hiszen ugye a napirendekből kiderül, hogy van egy olyan napirendünk, amiben érintett a kerületi önkormányzat is. Értesülésem szerint még onnan sem érkezett résztvevő. Nos, hát akkor mondjam úgy, hogy szűk családi körben vagyunk, bár igen népes szép létszám mellett, és akkor fogjunk